Na, akkor most már megy, oké. Okay. Ez most egy különleges gameplay videó lesz. Most Commodore 64-el fogok játszani. Látjátok? Ez egy igazi számítógép. És nézzük, és kicsit annyi szempontból csalni fogok, hogy hát most nem a kazettás egységben fogok játékot betölteni, mert az kicsit lassú, meg ez elavult, de hát még régebben ezt használtuk, tehát amikor először számítógépeztem, akkor bizony erről töltöttük be, ami úgy nézett ki, hogy ez egy sima közönséges magnókazetta. Mondjátok, amilyen ilyen játékok vannak, tehát... Csak hát ezért hosszadalmas is volt, lassú is volt, és már régebben is kitalálták el a lemezes meghajtót, de az nekem most nincsen, ez a kopi lemez az most nincs kéznél, meg nem van meghajtó, viszont van egy ilyen kis S-Drive 64 nevű kis kütyű. Ez gyakorlatilag egy floppy lemezt emulál. És igazából annyi, hogy van benne egy SD memóriakártya, és arról tölti be a játékot. De maga az alapgép, ugye így is van hozzákötve, az úgy látja, mint hogy a floppy lemez volna. Hát, és egy floppy lemez már akkoriban is gyorsabb volt, mint a kazettás betöltés. Hát most, ugye mivel csak egy kamera van, és így sem biztos, hogy sikerülni fog a felvétel, megpróbáljuk, tehát ide letesszük, hogy a tévét vegye. De így facecam se lesz. És akkor most úgy működik, ugye, hogy ha simán kazettára tölteném be, akkor ennyit kéne csak bén nagy lód. És aztán enter után meg lenyomni a play gombot a kazettán, és elkezdeni szépen keresni rajta a játékokat, de most ugye a floppy lemez van először, azt mondja neki, hogy load dollár, vesző 8, hogy a 8-as egységről, ami a floppy lemez meghajtó, most szerinte töltse be a tartalomjegyzéket. Azt mondjuk, hogy list, hogy listázza ki, hogy mi van a lemezen. És akkor egy régi klasszikus lövöldözős játékon a Wizard of War-dal fogok most játszani. Nagy kedvencem volt régebben. Szóval azt kell, aztán vesző, 8 vesző talán. Ja, nem. Tehát azt mondjuk, hogy Lord. Egy akkor a Wizard of War törzs be, és akkor... Ja, vesző 8 talán simán, igen. És akkor azt mondja, hogy loading. Itt van a lemezes egység, ugye most ugye az előbb az előbben az aztán piros volt, de na, kicsit közelebb viszem világot, többet láttok belőle, hogy most tölti be a játékot. Ja, és maga a vezérlés az ez. Erről működik, ez egy mikrokapcsolós joystick. De hát ez így működik, most pont fordítva is van. Hát ez egy sima mikrokapcsolóval működik, de majd hát előbb-utóbb ezt a játékot betölti. Itt van, akkor azt mondja neki, hogy run. Indítsa el. Igen, tehát így most szépen ugye meg kell venni betölti játékot. Ja igen, ezek a crack intro-k ugye ez is régebben népszerűek voltak a játékok előtt. Innen indult ki a demo szín, meg a demo party régebben, de ez most így. Ezért most talán később mesélek, most játszunk. Nem akarunk semmit. Trainert se, meg high school se. Hát jó, high school szével az mehet. Legyen, lesz, csak induljon már el, és akkor azt mondjuk, hogy akkor most játsszuk. Na, szóval. Na, szóval itt vagyunk ezzel a faszival. Na, vagyunk. Igen. És ezeket a szörnyeket kell elövöldözgetni. Na, azóta a hát ugye ez két játékos lenne, tehát ezzel kettő is lehetne játszani. De most ez így nem. Mert most csak én vagyok. De egyébként, hogyha lenne még egy joystickom, amúgy van, csak az nem olyan jó, mint ez. Akkor játszhatna ezzel még valaki. Na szóval ezeket a kis szürke izéket, na ott van a sárga disznó. Jó, ja, ezek amúgy szörnyek nekem egyébként van neve. De most így fejből én sem tudom, hogy micsoda, de hát... Mint mondom, nagyon kiskoromban játszottunk, és akkor ezeknek ilyen találó neveket adtam, hogy... És sárga az disznó volt, a piros meg rák, ezek a izék meg... Aztán farkasok voltak, de... Ezek a szürke vigyuszok. Hát itt igazából ennyi a lényeg, és akkor... A labirintusból mondjuk néha ki is lehet menni. Amikor, igen, most... Mit pont most, amikor azok a nyilak ott aktívak, akkor át lehet menni azon. De a szörnyek is át tudnak menni. És hát ahogy haladunk előre, úgy lesz egyre nehezebb a játék. Na ott a disznó, ugye. Ja, meg ezek néha oda is el tudnak tűnni ám. Na, és szépen ide. Igen, kom.
Jó, akkor a piros rákot kell még lekapni. Rég játszottam már vele, és... Ja, és most fog jönni a légy. Igen, a légy. Ez egyébként bónuszpontok, az viszont meg tud lépni. Na, de most sikerült lelőni. Igen, van, amikor aktív a két ajtó, akkor ki tud menni. Ja, azt mondja, reketlen beszélek, azt most nézzétek el nekem, de nagyon meg vagyok fázva, úgyhogy ez most egy... Hát most ez van. De nem fogok most nem sokat pofázni. Inkább játszok. Ja, amúgy most egy autós kamerával veszem fel a tévére irányítva, hát az eredményre kíváncsi leszek. Lehet, hogy nem lesz publikálva ez a videó, vagy csak nagyon zárt körbe. Ki kell még erre dolgozni valamit, hogy lehet rendesen gameplayt csinálni. Így, komodoros gépen, mert most ezt a sima közönséges tévén játszom, hát az ilyen régebben is így működött, hogy Commodore 64-et, az volt TV kimenete, majd most pont nem azon megy, hanem egy ilyen azért Skype kábelen van, de simon a kábel le lehetett használni, csak ezek az új tévék már nagyon szeretik. Kipróbáltam ugye az antenna kábelt is vettem hozzá, csak azon meg ugye nincsenek színek. Majd lehet csinálok egy olyan retro videót is tényleg, hogy fekete-fehérben játszok vele, mondjuk a Stage Challenge-et. Na. Ja, és ugye egyre gyorsabbak lesznek, tehát azért nagyon egyszerű az élet. Most ott a légy megint. Ugye le? Ha meg fog lépni? Igen. Na, van ilyen, igen, mert ez sok pontot érne egyébként. Megkaptunk egy bónusz játékost. Igen. Igen, na szóval így lehet életet vesztem. Én most akartam mondani, hogy jó nyomom, mert én nem vesztettem életet. Hát, most sikerült. Oké, egyet elkaptunk. Basztak. Igen, erre. Oké, meg van a piros rák. Jönni fog még egy sárga disznó, még egy piros rák. És akkor még egy jön. És jön a légy. És a légy megint meglépett. Azért figyelni kell a radart is, mert eltűnnek. Oké, tehát most kettőt megint kilőttem. Oké. Hát ideleges se jön. Már csak rákok vannak. És egyébként még mindegy nagyon az elején vagyunk. Meglépett. Megvan a légy. Ja, amúgy van még egy másik ellenfél, ami még nem mutatkozott, hogyha a légy után néha előjön egy ilyen kék boszorkány.
Egy, megvan, akkor már csak... Ja, még két rák. Ez az. Megvan a négy. Minden feleljön, csak arra van erre kéne. Jaj. Oké. Okay. Gyere csak. Jó, hogy nem erre jött. Megint a légy. Valahol a közepén emlékszem egy olyan pályára, ahol nincsen meg falak. Meleg volt megint. Ja, meg azt azért el kell mondjam, hogy a joystick az nem mindig érzékel. Nem mindig van a toppon az érzékelője. Kurva anyját. Mert van, amikor így hiába nyomva 10 gombot, mert nem reagál csak a másodikra, mert minden mozdulatra. Hát igen, ez a... Az akkori technika korlátai. Ja, meg ugye nem lehet végtelenségig se itt bujkálni. De pedig a számlád a magától kidob. Menjetek már onnan! Hát meg, hogy mindegyiket ott teszi a fene. Na ez az. Hát ez nem volt valami gyors. Még nem volt a rosszú játék. Na jó, nyomjunk még egyet. Ez még nagyon az eleje. Elég harmatul nyomtam itt most, de hát most jobban sikerül. Ja meg egyébként igen, tehát lehet így multiplayerezni, látod ugye, de le tudod nőni a másikat is. Ez ilyen van. És régebben is, amikor így játszottunk egymással, hát persze mindig véletlenül, de lelövöldöztük egymást. Anyját.
sárga disznó. Két légyből kettő. Legalább ők nem tudnak átmenni rajta. Most egy kicsit agresszívabban játszunk. Nem csak kempelünk, hanem igyekezünk elévük venni és ott megkapkodni. Például, na oké. Gyere. Ez vagy. És még mindig nem volt bossi. Profi WoW játékosok azért már talán szerintem már megvan a stratégiájuk teljesen, mert visszafejtették annyira a programot, azért sokat játszol vele, akkor nyilván ki lehet következtetni, mikor már nem mennek. És akkor ugye nem ellenfél nekik, de én nem vagyok annyira profi. Ja, hát igen, WoW, hát nekünk ez a játék a WoW, nem egy másik, ami jóval később jelent meg, és sokan nagyon istenítették, meg nem bírtak tőle elszakadni. Hát ez... Jó, még ez is olyan volt egyébként téged, mert éjszakában nyúlóan játszottunk vele. Ott a bossi! Az is meg bír lépni egyébként. Megvan. Bossi is megvan. Sok pontot él. Sőt, aztán mondjuk, hogy már HDMI kábelt is lehet hozzávenni, hát és úgyis össze lehet kötni a tévével a Commodore, csak hát... Ugye nyilván attól nem lesz full HD-s. De vannak már megoldások, hogy a modern tévékkel is összehozzák. Sokan szeretik még a mai napig, és sokan játszanak is vele. De ez volt az igazi számítás technika. Melyik messze meghaladta a korát, 1982-ben jött ki a Commodore 64-es, és mai napig rengeteg működik belőle. És nagyon, tehát én láttam most, de nem is elég egy kiállítás, olyat, hogy egy lézersót vezérelt egy Commodore 64-es. Nem, az meg. Hát most két életet így nagyon elbasztunk, de ez van. Jaj, ez az, amikor eltűnik a nadalról.
Vagy nem látod, hogy hol van, mert láthatatlanná válik, csak és az adatot kéne figyelni. Hát valószínűleg akkor ezen a pályán már fogunk túljutni, mert csak egy életünk van. És én mindig azért, tehát így a végén egyre több ellenfél jön, mert mindig az elején az utolsó lelőti a szürke, szóval után jött az első disznó. Most csak ugye, már majdnem a vége fele, már minden lelőtt szürke, után jön egy disznó, aztán meg egy rák. És egyre gyorsabbak is. Jó, még van egy disznó. Itt haltunk az előbb, ezen a fáján. Hát úgy néz ki. Most biztos, hogy itt az, akkor jön ennyi. Hát igen, ugye high score az van benne, csak ugye most szerintem írás életen nem újra kártya, úgyhogy elmenteni nem tudja. De egyébként a réget a fotinak hajtóra ugye el lehetett menteni, mert okat ettál és el tudta. Ja igen, ja, itt vannak az ellenfelek, tehát most lehet nézni, hogy melyiket hogy hívják. Hát, sok szerencsére ki akar jegyezni. Na, mert biztos kiírja majd megint. Közelebb is viszem hátra, hogy jobban látjátok. Igen, na most, tessék figyelni. Ugye ott a bosszia még 2500-at él. Ja és igen, ja, apropó Commodore 64, tehát na, mutassuk már meg, hogy néz ki. Így és... Ja, van egy Commodore gomb, ugye az... Mostában már Windows gomb van az MD-teken, hát akkor még Commodore gomb volt. Hát az így maga a számítógép, az egész billentyűzet, ebben benne van az éjjátok a funkció billentyűk, ugye, olci. És egyébként, hogyha vissza akarsz menni, vagy akkor volt ez a Run Stop Restore, de ebben egy ilyen modor verzió volt, van utólag beleszerkesztve egy hardvezet kapcsoló, amivel ugye, mint a kivel kapcsolnál, ugyanazt éri el. Erre egyébként volt egy külön megoldás, és aztán valami portból hát ugye össze kellett duplikét. Össze kellett érinteni két érintkezőt. De egyébként, hogyha a Last Stop Restore-t nyomunk, akkor lehet visszamenni a... Tehát ennél nem. De akkor sem, hogyha most benyomom ezt a... Igen, a hard reset gombot. Ennél már sem működik. Szépen nézed ki, de nem működik. Hát akkor ennyi, akkor ez a gameplay videó. Akkor csak a kibekapcsolás van az. De megcsináljuk azt is. Majd, na akkor mindegy, sziasztok, most ki is kapcsolom, akkor ez a videó ennyi lesz.